dicsőség a Jézus Krisztus. Mindörökké ámen. Néném asszony, szabad-e bölcsöcskézni? Szabad, csak szépen bölcsöcskézzetek. Betlehem kis falucskában, karácsonykor évféltájban, Fiú Isten ember lett, mint kisgyermek született. Őt nevezték Jézuskának, édesanyját Máriának, kipójába takarta, befektette jászolba. Az angyalok fenn az égben, mennyei nagy fényességben, zengették az énekel, dicsőség az Istennek. Betlehem városban, rongyos istálóban, ma született, egy szűznek méhéből, drága szent véréből, megváltó lett. Két angyal hirdetett, pásztornak jelentett, kijöttent imádni és dicsőíteni, méltóvá lett. Öreg voltál, mondja, hogy bárány és gida, készen légyen. Ő harmad magával, sipos és lúdással, ő eményen. Mindenek mélészen, ajándékja készen, mivel a kiskedek, mint üdvözítőnket, megtiszteljék. Körülötte Szent József szorgalmatoskodott, hogy minden szerezzen, azon kapkodott. Az ökör a szamát megismeri Úrát, ember nem ismeri világ megváltóját. Ezért tehát emberek, kik ez világban éltek, dicsérjétek az Úr nevét mindörökké, ámen. Sír az Isten báránya, van, aki őt sajnálja. Bűneinket siratja, szűzanya így ringatja. Ájjájjáj, Jézus atyám, ne sírj gyönyörűségem, kiadó népességem. Szépölcsöd az engenek, a mennyei sereget. Ájjájjáj, Jézus atyám. Jaj, de kemény a jászol, kisfiam, jaj, de fázol. Él ellen itt nincs mástja, csak Szent József palástja. Lelkem sugarra. Menjünk mi is Betlehembe, részt venni a nagy örömbe, melyet mennyei atyánk árasztott az éjjel ránk. A pásztorok is ott vannak, térdre hullva imádkoznak, ha született kisdednek, ajándékokat visznek. Egyik tejet, másik sajtot, a harmadik vajat hozott, emez egy kosárra már, az koszorús báránkát. Kelésesek ne legyenek az új esztendőben, dicsértessék a Jézus Krisztust. Jöjjenek beljebb. Mit álmodtál, pajtás, én nem tudom, elfeledett pajtás, azt gondolom. Hallottál-e valami kis új
újságot, azt hallottam, született a megváltó. Gyere, keressük fel, jaj, de merre, azt hallottam, fajtás Betlehembe, Betlehembe egy rongyos istállóba, ott született a kis Jézus jászúba. Mit visz köszöntésre, édes tejet, hátrimás melléje, lampos mézet. Én is viszek egy kis gyenge báránykát, úgy köszöntsük Szűz Mária Szent Fiát. Bárcsak előbb fölébredtem volna, életpajtás beszélhettem volna, már felcsendült a fülembe angyalok mondása, született egy kisded nékünk Dávid városába. Hallod-e, Andriska, kiáll egy kis tűzet, forraj gyorsan egy kis ides tejet, mézet, vajat, fehér cukrot, jól tegyél beléje, úgy visszük el a Jézuskához, majd iszik belőle. Betlehembe siessünk, rongyos istállóhoz, ott született a kis Jézus József Máriához. Mindenektől elhagyatott édes megváltónkhoz, aki nékünk mindnyájunknak szép üdvösséget hoz. Örömkönyv hullajtással essünk térdeinkre, hogy irgalmat osztogasson vétkes szíveinkre. Mert ő nem néz a pólyára, sem a kemény térre, noha jutott a hidegbe, így ad szegénységre. Ezekkel hát induljunk ártatlan Jézushoz, földig megalázással, kegyes megváltónkhoz. Kérjük, hogy irgalmassággal legyen mindnyájunkhoz, végre mi szegény lelkünket vigye fel magához. Hallja minden háznak, Ura, éjfél után 1 óra, kísértessék Jézus Krisztus világnak megváltója. Adja meg az ides Jézus, hogy ez új esztendőben egészséggel, békességgel tölthessük el napjaink. Már megéltünk új esztendőt, lelkünkben is újuljunk. Szeretettel, békességgel kis Jézushoz járuljunk. Áldjuk a Teremtőt, kiáll új esztendőt, új esztendőben vigadjuk, született Jézust imádjuk, életünket jobbítsuk. Dicsértessék a Jézus Krisztus!